Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Június eleje van. Sajnos esik az eső napok óta, lassan már egy hete. És mi ebben a legfőbb baj? Megy a virágzás nagyba, ez nem túl jó. Ez az esős idő általában rossz kötődést eredményez. Sőt, nagy baj még, hogy ilyenkor a gombafertőzés is eléggé felszaporodik. Hiába permeteztünk meg előző jelleggel, nagyon kell ilyenkor figyelni. Egyre több helyen látom csoportokban is az elszáradt fürtöket, elbarnul az eleje, elbarnul a vége, leszárad, leesik. Több kérdés is van ezzel kapcsolatban, hogy mi lehet. Értekeztem ismerősökkel, megkérdeztem, én is utána néztem a dolgoknak. Most nálam egyelőre nincs ez a fajta jelenség, de tavaly volt sajnos. Úgy gondolom ez a fürtperonoszpóra, főleg ebbe a nedves, csapadékos, hűvös időbe. Akinek erre érzékeny fajtája van, azt virágzásba szokta megfújni peronoszpórára jól működő szerekkel. Érdemes figyelni. Én most nem permetezek, megvárom az esős idő végét, de most hamarabb fogok mindenképp. Ez a fürtszáradás előfordulhat még túlzott tápanyag adagolástól is, amikor nagyon erősen növekedik a szőlő, nyomja a hajtásokat, ezért a fürtbe kevés energia jut, ezért elszárad, ledobja. Előfordul még, hogyha nagyon 30-35 fokos idő van virágzáskor, akkor is ez a jelenség látható. Magnézium hiány is okozhatja, kokocsánybénulás előfordul. Érdemes figyelni a leveleket is, hogyha nagyon sárgás színű, nem szép egészséges, haragos zöld, egy komplex műtrágyával beöntözni, hagy szívja, jót fog neki tenni. Úgyhogy figyeljünk oda ezekre a dolgokra. Ez a június eleje most nagyon kis szeszélyes. Nyitott szemmel járjunk a kertbe. Mutatok még egy-két érdekes dolgot. Egész éjjel szakadt az eső. Virágzás elkezdődött. Egy jó tanács, fürtritkítást, szabályzást, ezért érdemes kötődés után megcsinálni. Levenni a felesleges fürtöket. Egy ilyen esős időben előfordul. Teljesen rossz lesz a kötődés. Tavaly nálam a land is nagyon ritkásan rosszul kötődött. Végig esett szinte az eső. A velesszel nem volt probléma, mert ez amúgy is egy ilyen jó kötőfajta. De például a sába királynője, szép hatalmas fürtök vannak rajta. Minden hajtáson 2 fürtöt hagytam. De csak addig, amíg a bogyók be nem kötnek, megnézzük melyik a szebb fürt, és azt fogjuk meghagyni. Érdekes dolog, szedjük el a hónajhajtást a fürtig, kitörjük, vagy csak visszacsípjük. Én megmutatom, hogy mit csinálok ilyenkor. Bevált gyakorlatmódszer az, hogy a fürt alatt, fült közelébe letörjük a leveleket, ezért egy jó kis levegő áramlást biztosítunk virágzáskor a fürtnek. Csak kitörjük a hónajhajtásokat is a fürt alatt, és jövő évben rövid csapot vágunk, felébrednek az alvó rügyek idén, nem elveszítjük a termést a következő évbe. Tapasztalat, és több emberrel konzultáltam ez ügyben, az, hogy nyugodtan ki lehet törni a hónajhajtást, még ha rövid csapos metszést fogunk jövő évben alkalmazni. Tehát ha jó erőteljes a hajtás, és mindig van egy fenti menekülési pont, akkor nem fog felkelni. Viszont ha letörjük a végét, és a legfelső hónajhajtást is állandóan kitörjük, nem hagyjuk, hogy nőjön a szőlő, ezért kínjába fel fog kelni a jövő évi rügy. Rövid csapos metszésnél ebbe az esetben nem érdemes kitörni a hónajhajtást. De hát figyelünk rá, mindig hagyunk egy növekedési pontot, menekülési pontot. Fürt közelébe megtisztítjuk a vesszőt. Mondhatják azt, hogy de hát majd a napégés. Igen, de ez egy árnyékosabb hely. Felettünk fa van, nem lesz gond a fürttel, nem lesz napégés.
Nagyon jó kis félárnyékban van. Viszont a levegő áramlás, a beporzás ilyenkor jól fog sikerülni. Mit csinálunk följebb? Hát biztos sok helyen látták hónajhajtásokat. Egy levélre visszacsípem, vagy kettőre. Ez egy elég vékony vessző, úgyhogy vissza lehet nyugodtan csípni. Nem fog megvastagodni, sőt még jót is tesz neki. Picit erősödni fog. Viszont a nagyon vastag, brutál hajtás, mint egy Dubovszki mondjuk. Vannak nekem olyan fajtáim, ami iszonyat növekedés. Egyszerűen nem tudom lefékezni. 2 fürt is van rajta, és hónajhajtásokat is meghagyok. Direkt abból az okból, hogy ne vastagodjon el. Némelyik olyan vastag, mint az ujjam. Ott meghagyom a hónajhajtást is, csak a fürt körül tisztítom le. Hagy nőjön, összes fürtöt. Valahogy így próbálom lefékezni. Ez egy kis Éva fajta, amúgy egy régi tőkeit Lugason. Nagyon öreg, próbálom fiatalítani. Hát 1-2 év múlva lesz belőle valami. Sába királynője, magyar fajta, nagyon jó fajta. Telenyomja 2-3 nagy fürttel, mindjárt mutatok 1-2 fürtöt, ami nagyon komoly. Szépen levegősre van hagyva. Fölső növekedési pont meg van hagyva, ezért nem kell föl a jövő évi rügy. Ezt rövidre fogom majd valószínű csapra metszeni, mert nagyon jó terem. Kis csapon is. Mindjárt mutatok 1-2 olyan vesszőt. Piostri fajta. Virágzásba. Piostri fajta éppen virágzik. Egy kis valek. Valami nagyon nem tetszett itt neki. Nőtt 1-2 olyan fura levél. Ezért, ha lemegy ez az esős idő, megafollal fogom lenyomni. Nagyon jó kis szer. Növénykondicionáló, stressz helyzetekre jó. Úgyhogy helyre fogja kapni a kis szőlőt. Jó erre még a magyar trénerfajta. Vagy a megafollal, vagy a trénerrel fogom picit feléleszteni ezt a kis valeket. Vagy valjok fajtát. Előfordul, hogy ilyen kis nehezen kínlódva indulnak az idei csemeték. Lehet ilyenkor próbálkozni egy nitrogénes beöntözéssel, hogy megindulja, meghúzza kicsit a növést. Ezek a megafólos, aminósaves dolgok szintén jók ezekre a problémákra. Vagy akár egy ilyen műtrágyás beöntözés, bekeverve egy 10 liter vízbe egy félmarék komplex műtrágya. Biztos, hogy jót teszünk majd neki. Sába királynője a Lugason. Nagyon szeretem ezt a fajtát. Mag nélküli, nagyon finom, muskotályos, bőtermő, nem betegszik. Micsoda fürtök. Szinte Dubovszki méretű nagy fürtöket hoz. Nagyon tetszetős. Lugas, miért jó? Igazából nincs sok zöld munka. Engedjük, hagy nőjön. Nem kell csípdesni itt össze-vissza. Nagyon jó fajta. És olyan finom, kicsit apró, bogyós, de nagyon mézédes, muskotályos, mag nélküli magyar fajta. Én ezt ajánlom mindenkinek, egyik kedvencem. Egy 30 fürt van rajta. Picit fogom szabályozni majd. Virágzás, kötődés után. Most egyelőre hagyom, meglátjuk, ez az esős idő. Egy régi lugas tőke. Ott így van szabályozva, megmutatom.
2 fürt, és vissza van vágva. Szinte a fürt utána csap. Ezt a módszert követi itt a gazda, és működik neki. Szépen mindig kineveli a fürtöt, nem hagyja tovább nőni a szőlőt, kijön a 2 fürt, és le van vágva a hajtás vége. Lugason 2 fürt, és a hajtás vége le van vágva. Így van megcsinálva végig. Működik neki. Szépen kineveli mindig a fürtöket. Ő nem hagyja növekedni a szálvesszőt. Érdekes, hogy 20 levél kell 1 kiló fürthöz. Visszavágja. Jó lesz a kötődés, majd a hónajhajtás tovább fog nőni. Így van a lugason. Levágjuk, megállítjuk a növekedést, minden energia belemegy a virágzásba, nagyon szép fürtöket fogunk kapni, jó lesz a kötődés, erős a tőke, ki fogja nyomni a hónajhajtás, növekedési pont, úgyhogy lesz levél is rajta. Akinek ilyen sűrű, nagy lugasa van, érdemes virágzás előtt, a fürt fölött 20 centivel levágni, brutális jó kötés lesz, és utána hagyjuk növekedni.